Eger, eltájékák Golyatából. Egy nem matematikus iskolában vagyunk. A 4-es szoba a folyosó. Majd kövessük itt a logisztikai szakmenedzser urat. Fal. Azért mondogatom, mert nincs vágás a videóba. Fal, és a 4-es után a 6-os szoba. 6-os. Na most, a kétkedők miatt, hogy nehogy az legyen, hogy valaki azt mondja, hogy hazudok, szemben sincs 5-ös, tehát 18-as, jöjjünk fal, nincs vágás, ez nem az előző mondat, ott vágtuk ide, tehát teljesen más mondat, és 19, tehát itt sincs 5-ös, nincs 5-ös szoba a folyosón, a 4-es után a 6-os jön. Bálint, azért nincs meg az 5-ös szoba, csak annak jelenik meg, aki akarja. Harry Potter 5-ös szobánk van, gyerekek. Akinek tiszta a szíve és a lelkiismerete, csak annak. Nézd, mondom. Ágos, nyissál már be az 5-ös szobába. Meg nekem nem illik meg. Mert lehet, hogy tolni kell. Várjál, lehet meg fog írni. Úgy nem, de Harry Potter, neki kell futni. Na, mondjuk még nem, hogy azért. Azért, na. Vállaltam, jó van, vállaltam. Bevittük a hűtőt, ez a lényeg. Ez a A lényeg. hűtő az 5-ös szobában. A hűtő az 5-ös szoba. Az 5-ös szoba. A hűtő. 5-ös, nem 4-es, nem 5-ös. A hűtő. A hűtő. Coca-Cola. Sponsored by Coca-Cola. Köszönjük a kis filmet.